Jaj, de ügyes volt. Csak meg, Roli, öleld meg! Öleld meg! Öleld meg! Ne, már jó szó. Megint! Elég oda! Elég oda, utána elég jó! Van egy filmszó, már nagy lesz, az lesz második. Még kicsi elmészhetünk, de már nagy. Véges. Semmi. De Jászmin! Jászmin! Úgy, hogy meg most Hanikát. Feltegyük a YouTube-ba. YouTube-ba. És Sanyi felrakott a képeket. Hanikát! Puszítsd meg! Nézd már, milyen arany! Puszítsd meg! Sanyika. Sanyika nem tetszik neki, csak Roli. Csak ide ülsz anya mellé?